Hajóval járták végig a kivitelezők és a döntéshozók a Velencei tó 5 új kikötőjét, melyek még nyár elején készültek el. A Velencei tavi közforgalmú hajóállomások Agárd, Gárdony, Pákozd, Velence és Sukoró korszerűsítése magában foglalta a kikötők hajózásra alkalmassá tételét, valamint a közvilágítás korszerűsítését, illetve elektromos hajótöltők és egyéb szükséges parti létesítmények elhelyezését is az egyes állomásokon. Az 5 kikötő a sukorói kivételével már megkapta a használatba vételi engedélyt is. Immáron egyedül Sukorónak nincsen végleges használatba vételi engedélye, de nem azért, mert bármilyen beruházás elem nem valósult meg, hanem azért, mert azt egy másik fejlesztés részeként a V4 központ Sukorói Fiatalok Központ terhére fogjuk megvalósítani. A használatba vételi engedély akkor lesz végleges, de egyébként használható és hajózható az a kikötő is. Korábban sem bírt engedélye, nyilván ezt a helyzetet mi hosszú távon szeretnénk javítani. Feladatunk van még bőven. A kikötők több mint 285 millió forintos kormányzati támogatásból újultak meg, ugyanakkor van még bőven teendő a Velencei tavon, mondta el Tesszeli Zoltán, a térség országgyűlési képviselője. A Pannonia szíve programért és a Velencei tó területfejlesztéséért felelős miniszterelnöki biztos hangsúlyozta, habár a tó vízszintje 20 centivel magasabban áll jelenleg, mint tavaly ilyenkor, az még mindig nagyon alacsony. Velencén például a vízszint miatt nem használható a felújított kikötő. Hogy a helyzetet orvosolják, a következő egy évben készül majd el az úgynevezett Velencei tó törvény. Mi elhatároztuk azt, hogy a Balatonhoz hasonlóan, melynek a szabályozása egy Balaton törvényben összegződik, a Velencei tónál is meg kell alkotni egy ilyen törvényt, hogy ne legyen olyan szabályozási bizonytalanság, ami mondjuk lehetővé tette, hogy az elmúlt 4 esztendőben tulajdonképpen tavasztól télig a Velencei tó a legnagyobb vízgyűjtő területéről semmiféle vízhez nem jutott. Tesszeli Zoltán hozzátette, az új törvényt a Belügyminisztérium és az Országos Vízügyi Igazgatóság segítségével alkotják majd meg. A tervek szerint az egyes tavon lévő nádasok minőségi besorolása úgy szerepel majd benne, mint a tó környéki ingatlanokon a csapadékvíz felfogására vonatkozó új szabályozás.